Nem kell teljesen lemondani a komlóról és az árpáról ahhoz, hogy megszabadulj a sörhastól. A mértékletes sörivás, valamint más étrendi és életmódbeli változtatások mind segíthetnek a fogyásban és a sörhastól való megszabadulásban. Ugyan a sörhas a jó ételek és a finom sörök eredménye, de megnehezíti a mozgást vagy a ruhákba való beleférést. Ezen kívül a súlyfelesleg elszívhatja az energiádat és extra terhelést jelenthet az izületeidnek és a szívednek. A sörhastól való megszabadulás a diéta és a testmozgás kombinációját igényli. A fogyás általában hosszabb időt vesz igénybe, mint a súlyfelesleg megszerzése. Mitől alakul ki a sörhas? Az alkoholfogyasztás, különösen a férfiak körében, bizonyosan összefügg a sörhas kialakulásával. Ezt amúgy klinikailag hasi elhízásnak nevezik. A közhiedelem ellenére, miszerint a sör inkább egyenesen a hasba megy, úgy tűnik, hogy a magas kalóriatartalmú ital valójában az egész testben hozzájárul a súlygyarapodáshoz. Sok nő például nem csak az öv alatt, hanem az öv felett is elkezd plusz kilókat cipelni. A sör közvetve is felelős lehet a növekvő derékbőségért. Gondolj bele, hogy mit eszel gyakran a sör mellé. A pizza, a nachos és a más magas zsírtartalmú, magas kalóriatartalmú ételek általában egy korsó hűtött lágerrel vagy ipával esnek igazán jól. Éppen ezért lehet, hogy nem is annyira a világos sör a bűnös, hanem az étel, amivel együtt fogyasztod. Érdekes módon a sörivás a szervezet hatékony zsírégetési képességét is akadályozhatja. A szervezet ugyanis az alkohol lebontásán dolgozik, hogy energiát nyerjen, mielőtt az égetésre váró, elraktározott zsírhoz jutna. De mellesleg a túl sok alkoholfogyasztás a tesztoszteron szint csökkenésével is összefügg. Ez pedig a hasi területen felhalmozódó súlyfelesleggel jár. Mi a legjobb módja a sörhas eltüntetésének? A célzott zsírégetés, különösen a középső testrész körül elméletben jól hangzik, de nem biztos, hogy a gyakorlatban ez a leghatékonyabb. Az olyan gyakorlatok, mint a felülések segíthetnek az izmok feszesítésében, de az általánosan elégetett kalóriák száma jóval alacsonyabb, mint mondjuk egy egész testet átmozgató gyakorlat. A sörhas azonban zsugorodik, ahogy csökken a testsúlyod. A fogyást pedig nagyon egyszerűen össze lehet foglalni, égessel több kalóriát, mint amennyit elfogyasztasz. Ennek érdekében pedig érdemes megfontolni a következő tanácsokat. Étkezz egészségesebben. A sörfogyasztás visszaszorítása segít, de ez csak egy olyan étrendi változtatás, amivel elkezdheted. Érdemes lehet még, hogy a felére vágod az elfogyasztott ételadagok méretét. Például ahelyett, hogy 2 szelet pizzát ennél, egyél 1 szeletet. A napok és a hetek múlásával egyszerűen hozzászoksz majd a kisebb adagok fogyasztásához. Ez különösen akkor fontos, hogyha sok előre elkészített ételt fogyasztasz. A gyors éttermekben és éttermekben lévő adagmennyiségek jóval nagyobbak, mint hogyha otthon készítenéd el. Számold a kalóriákat. Eleinte fájdalmas lehet, de ha egyszer megtanulod, hogy mennyi kalória van az általad általában elfogyasztott ételekben, nem kell már majd annyit matekoznod. Ahhoz, hogy hetente körülbelül 1 kiló fogyás menjen végbe, a nőknek körülbelül 1500 kalóriát kell bevinni, a férfiaknak pedig nagyjából 2000 kalóriára kell korlátozni a tápanyag bevitelt. Viszont ezek az adatok nagy általánosságban mondhatók el, ezért ne feledd, hogy ezek becslések, és éppen ezért személyenként eltérhetnek. A pontos kalória bevitel megállapításához figyelembe kell venni az életkort, súlyt, magasságot, aktivitási szintet és általános egészségi állapotot. Táplálkozás szempontjából érdemes megfontolni, hogy több zöldséget, gyümölcsöt, teljes kiölésű gabonafélét és soványfehérjéket fogyasztasz, valamint kevesebb feldolgozott élelmiszert és hozzáadott cukrot, dúsított lisztet és telített zsírokat tartalmazó termékeket. Kipróbálhatod azt is, hogy epret fogyasztasz a fagylalt helyett desszertként, vagy azt, hogy sima vizet citrommal vagy lájmmal ízesítve iszol üdítő helyett. Vagy használhatsz például olívaolajat vagy kókuszolajat a napraforgó olaj helyett főzéskor. A megfelelő étrend mellett fontos az elegendő mozgás. A fizikai aktivitás szintjének növelése kulcsfontosságú tényező a sikeres fogyásban. Próbáld ki a nagy intenzitású, szakaszos testmozgást. Az ilyen típusú edzések során
Rövid gyakorlatok vannak, melyet teljes erőbedobással kell végezni. Ezt ezután egy rövid pihenő követi, majd újabb rövid, de intenzív edzés. Ugyan első hallásra fárasztónak tűnik, de hatékonyabban égeti a zsírt és gyorsítja a fogyást, mint más mozgásforma. Megfelelő edzésterv mellett fontos az is, hogy heti szinten rendszeresen végezzük. Ezért törekedj arra, hogy a hét legtöbb napján legalább 30 perc közepes intenzitású testmozgást végez, valamint heti 2 nap pedig szállj időt erősítő edzésre és nyújtásra. A plusz kalóriaégetéseket rejtett módon is becsempészheted a hétköznapjaidba. Például a lift helyett a lépcsőn mész fel, vagy a munkád során gyakori szüneteket tartasz, hogy rövid sétákat tegyél. Mennyi idő alatt múlik el a sörhas? A sörhas eltüntetésének ideje számos tényezőtől függ. Többek között a fogyni kívánt súlytól, valamint a fogyáshoz szükséges testmozgás, diéta és életmódbeli döntések iránti elkötelezettségtől. A helyes gondolkodási mód, ami segíthet fenntartani a diétát, a következő. 1 kiló körülbelül 3500 kalóriának felel meg. Ha tehát napi 500 kalóriával csökkented a bevitelt, akkor naponta 500 kalóriát égetsz el. Ha ezt tartod a hét minden napján, akkor 3500 kalóriától fogsz megszabadulni, ami pedig pont 1 kiló. Ez pedig havonta körülbelül 4 kilót jelent. Természetesen, ha ezt a logikát tovább viszed, és mondjuk 500 kalória helyett 1000 kalória különbséged lesz egy nap, akkor az havonta 8 kiló mínuszt eredményez. Ez alapvetően egy biztonságos és észszerű fogyási terv, viszont ha nem tartod be a magadnak előírt étkezés és edzési célokat, akkor ezt nem fogod tudni hosszú távon fenntartani. A kitartás és a szorgalom kulcsfontosságú tényező a fogyásban. És óvakodj az olyan hirdetésektől, amelyek gyors eredményeket ígérő fogyókúrás tablettákról szólnak. Ugyanis az ott elhangzottak valószínűleg túlzóak, és veszélyes egészségügyi szövődményekhez is vezethetnek. Összességében elmondhatjuk, hogy ha szeretnél megszabadulni a sörhasadtól, akkor nem feltétlen kell lemondanod a sörivásról. A sör mértékkel továbbra is jelen lehet az étrendedben, csak néhány más változtatást kell eszközölnöd, hogy a sörözés szokása folytatódhasson. Általában ez azt jelenti, hogy kevesebb üdítőt és kalóriadús ételt kell fogyasztani, valamint több zsírégető testmozgást kell végezni. A megfelelő edzés és táplálkozási terv kialakításához konzultálhatsz szakemberrel is, de akár saját magadnak is kialakíthatod a videóban elhangzott tanácsok alapján. Ha ezzel elkészültél, akkor már csak arra kell figyelned, hogy fenntartsd a fokozatosságot és a rendszerességet. Ha ezeket betartod, akkor egy pár hónapon belül teljesen megszabadulhatsz a sörhastól. Ha tetszett a videó, és szeretnél értesülni a csatorna új tartalmairól, akkor iratkozz fel.